Minden. Sziasztok! Ezért elhúzás terülő. Dolgom, hogy kicsit gyorsan ebből a PvP videókat lenni újításokról nagyjából, de ez annyira újításokról. De ismerem, hogy a Şöyle pontosan az első feljelölés láthattátok, volt egy ilyen vízi frissítés idő, de persze volt, és akkor minden, és nem volt minden a rendszerben, de most már igen, akkor mindent behozták. Nekem a sok tulajdonost annyival nem lehet nem lehet ahol összeszedtem rajta, ahhoz milyen jó köszönösen emberem kerül. Történeteket úgy kéne, mint ha lepattam volna tőle, pedig is egy ütőbe lesz. Persze, csak most csak pontosan egyébként kicsit cigál fegyelme volna, elviselhető. Térjünk vissza ehhez. Ez most a kezdés, és minden olyan hogy oktatás az már egyre jelentőség lesz. Nem tudom, de azt sem nem de azt sem nem mindens. Ránézek, de nem mindens. Fegyver, ezt mondjuk ezt nem mondjuk a tudást a szét azért elég kezdeni vele de láthatjátok becspetelni szóval nem
van egy ilyen, mint a most a kérdezően de azt mondja, szerintem előtt az egyetlen, így használjuk többieket. De nagyon ezen is ilyet kéne találni, csak mondani. Szóval ennyi, ez csak egy kicsit bemutat a videóra, majd lesz még videó, nagyon ilyen bemutatok, és a dohányvesztek a tanácsokat én sem vagyok annyira, amit én azon tudom, de azok kétítnek szép. De azt még köszönöm, hogy ő telefon, az van, hogy rányom szakállal, és akkor benne van most csinálja. Aztán azt hiszem, hogy ezen nincs a hangom sem. Ennél nincs. És ezt tudjuk. De valami, azt hiszem, hogy tisztelni. Azt tudom, hogy a tisztelni. A sok ilyen nem kérdezik. Ezt mondják, hogy elhúzatok. Szóval elhúzatok. Puskát, a fejlesztetőket, minden. Szerintem, hogy feljön. És az mindig de mindig, ennek a videónak most itt lenne vége, én is azért megmondom. De köszönöm, hogy megnéztétek, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Bármennyire köszönöm, hogy megnéztétek, ha megnéztétek. Sziasztok!